Babusi László, a megyei könyvtár igazgatóhelyettese, régóta kutatja Ratkó József költő munkásságát. Ebben a témában szerezte tudományos fokozatát is. A most megjelent könyv megírásának a célja az volt, hogy feltérképezze Ratkó életének kevésbé dokumentált részeit. Több mint 20 személlyel készített interjút, ezek közül 13 került be a könyvbe. A szerző úgy állítja a középpontba a nagykálói költőt, hogy az interjúk révén sorsának, művészetének valamennyi fontos oldala élményszerűen tárul az olvasók elé. Ez a kötet voltaképpen 2007-től folyamatosan íródott. Volt, amikor egy évben két interjút csináltam, de volt, amikor néhány év kimaradt. Mindig, amikor éppen alkalom adódott rá, meg valamilyen eszembe jutott valamilyen ötlet, hogy kit kellene még ilyen van olyan ügyben megkérdezni Ratkó életéről. A bemutatón Pitti Katalin is közreműködött, aki nem csak énekel, hanem szaval is a fellépésein, ahogy tette ezt Nyíregyházán is. Merész vállalkozás, de nagyon nagy öröm, és mindenütt vágni lehet a csendet, és nem szabad azt gondolni, hogy erre nincs szükség ma. Erre van szükség az embereknek, amikor egy igazán történelmi időszakot élünk, a világ lefelé zuhanásában élünk, és mégis az embereket meg kell emelni, hogy gyere, mert ez is van, az is van, és megmutatni azt, hogy hogyan lehet tovább, és megfogalmazni a keserűségeket. Nem szégyen az, nem mulatozásról szól az élet, hanem arról szól, hogy hogyan is tudunk megemelkedett lélekkel, emberként működni a világban. Az interjú kötetet Karádi Zsolt mutatta be a közönségnek, aki elmondta, a könyv egy időutazás, arckép Ratkó Józsefről és a nyilatkozókról is. Ratkó József versei olyan mélyen érintik meg az ember lelkét, hogy katarzist hoznak. Nos, Ratkó József versei valóban a mai olvasó számára is katarzist jelenthetnek. Ez a könyv, Babosi László könyve, Ratkó Józsefet, a költőt, és Ratkó Józsefet, az embert is közelebb hozza hozzánk. Ebből a könyvből, amelyben 13 interjú van, részben tanítványai, részben vele egyidős írók-költők, részben színházi rendezők, újságírók, énekesek beszélnek, megismerhetjük Ratkót, a hétköznapi embert. A rendezvényen Csikos Sándor, a Debreceni Csokonai Színház művésze is mesélt a költőhöz fűződő emlékeiről, és Ratkó Segítsd a királyt című drámájából István király imáját mondta el. A könyv a Magyar Napló kiadó gondozásában jelent meg, melynek irodalmi vezetője Jánosi Zoltán is méltatta a kötetet a rendezvényen.